Emlékeztek, mikor meséltem, hogy mennyire szeretem az őszt? Szerintem ezzel a recepttel új szintre emeltem a kapcsolatunkat. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy különleges formájú fánkot mutatok nektek, valamint egy selymes vaníliakrémet, amivel meg is tölthetitek a fánkokat. ...200 ml langyos tejbe borítsunk 11 g szárított élesztőt és 3 evőkanál cukrot, és alaposan keverjük el. Ha elkevertük, akkor beleöntünk egy csomag vanillincukrot, 100 g olvasztott margarint, 2 darab tojást, és ezekkel is alaposan elkeverjük az egészet. Végül hozzáadunk 560 g finom lisztet és egy csipet sót, és elkezdjük összedolgozni a tésztát. Ha szeretnétek, nyugodtan dagaszthatjátok géppel is, de kézzel is csak nagyjából 5 percbe telt. Addig dagasztjuk a tésztát, míg szépen összeáll és kellemes tapintású, de puha lesz. Ha szükséges, kevés liszttel vagy tejjel korrigálhattok az állagán. Fóliával lefedve egy órán át kelesztjük. Ha letelt az 1 óra kelesztés, akkor liszt nélkül kissé átdolgozzuk a tésztát. Vágjuk szét 14 darabra. Én a pontosság kedvéért lemértem a teljes tésztát, hogy tudjam, hogy milyen súlyú darabok kellenek, és így az jött ki, hogy nagyjából 70 g-os részekre kell szedni. Ezután mindegyik darabot átgyúrjuk, és gombócokat formálunk belőlük. Most jön a legjobb rész, egy kb. 70-80 centis zsinek segítségével megformázzuk a tököt. Elmagyarázni nem tudnám, szóval figyeljetek erősen! Én olyan kötözőanyagot használtam, ami érintkezhet étellel és hővel is, szóval ha elkészítitek, akkor erre ti is nagyon figyeljetek. Használhattok akár vastagabb bőrvarró cérnát is, ha csak az van otthon. Ha elkészült az összes tököcske, akkor letakarva további 30 percig pihentetjük még őket.
Ez idő alatt elkészítjük a tölteléket. Egy lábasba borítsunk egy csomag vaníliás pudingport, és adjunk hozzá az ízlésünknek megfelelő mennyiségű cukrot. Öntsünk hozzá 150 ml tejet, és alaposan keverjük el. Ha sima és csomómentes, akkor öntsünk hozzá 500 ml habtejszínt, azzal is keverjük el, majd elkezdhetjük főzni. Közepes hőn sűrűn kevergetve sűrítsük be a krémet. Mikor már meleg a keverék, de még nem forr, adjunk hozzá egy kis kanál vanília őrleményt. Ha nektek nincs, ezt a lépést nyugodtan ki is hagyhatjátok. Ha már sűrű és selymes a krém, akkor vegyük le a hőről, és sűrűn kevergetve hagyjuk kihűlni. Mostanra már újra meg is keltek a tököcskék. Közepesen forró bőolajban süssük aranybarnára a fánkokat, mindkét oldalukon nagyjából 2-3 perc alatt. Ha szépen megsültek, akkor szedjük ki őket papírtörlőre, és hagyjuk kissé kihűlni, mielőtt levágnánk róluk a zsinegeket. A krémet tegyük habzsákba, hogyha szeretnénk megtölteni a fánkokat, majd szúrjuk bele a tésztába, és óvatosan nyomjuk bele a krémet. Ha nem akarjuk megtölteni, akkor forgassuk meg cukorban a fánkokat, a krémet pedig kínáljuk a fánkok mellé. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!